Jó van, Móricz, itt össze kented magad megint. Ja, állandóan lovakat kell glancolni, mert hogy a ló azért annyira nem zavartatja magát, ha összekenődik, sőt, még akár élvezi is, de ez hagyományos dolog, mert a huszár is éjjel-nappal lovát pucoválta, úgy annak idején is. Ez a 19. század közepén rendszerben levő 8. császári és királyi Coburg huszár ezrednek a egyenruha rekonstrukciója gyakorlatilag. A huszárokat annak idején a legdíszesebb katonáknak hívták. Nyilván, aki egy kicsit irigykedett rájuk, akkor cifráknak, páváknak titulálták őket, bár a harcértékük azért meglehetősen jó volt, tehát azért be lehetett vállalni ezt. Utánam lépést, indulj! Egy bő órás az út, amit megteszünk egy-egy járőri alatt. Több megálló van, ott lehet fényképezni, ott van tulajdonképpen egy közönségtalálkozó. Az embereknek nagyon tetszik az a tapasztalat. Jól esik, hogy ennyire nagy sikerünk van, illetve hát az egy rendkívül felemelő élmény, hogy ilyen közegben tudunk lovagolni, mint a budai vár.